Október 1-je van a Zene Világnapja. 1975 óta ünnepeljük, tehát kerek 40 éve a zenét, ezen a napon, amit Yehudi Menuhin világhírű hegedűművész kezdeményezett az UNESCO zenei tanácsánál. Azt a művészeti ágat ünnepeljük, amely hidat épít a nemzetek között, hiszen ugyanúgy értik és érzik Skóciában, mint Dél-Afrikában, Új-Zélandon vagy Ausztráliában. Ez a mi közös nyelvünk. A mai napon Selmeci György milleniumi ódájának harmadik tételét szólaltatjuk meg a zene tiszteletére, előadja a 4. ABC, valamint a teljes felső tagozat az 5. A-tól a 8. C-ig. Az elhangzó mű egyben tiszteletadás közelgő nemzeti ünnepeink október 6-a és október 23-a előtt erősítse ez a dal összetartozásunkat és magyarságtudatunkat. Megváltó királyok, akikben zsiddió, hány magyar él a földön, az hány 100 millió, és hány